Több mint 120 angyalkát horgoltak a hétvégén az önkéntesek az Együtt Árpád Kulturális Központban. A Kaposi Mór Oktató Kórház lelkészének javaslatára 1200 ilyen kedves kis karácsonyfadíszt szeretnének összegyűjteni, majd az adventben odaajándékozni a betegeknek és a kórházi dolgozóknak. 3 láncszemet, légy szíves. Aki kért, kapott egy kis segítséget az angyalkák horgolásakor. Többen örömmel vettek újra horgolótűt a kezükbe. Szeretnénk mi is hozzájárulni ehhez a jótékony dologhoz, hogy mindenkinek jusson angyalka karácsonyra. A kezdeményezéshez fiatalok is szívesen csatlakoztak. Én nagyon-nagyon szeretek horgolni, alapvetően plüssöket szoktam, illetve horgoltam magamnak már ruhát és plédet, illetve barátnőmmel érkeztem. Közülük most van egy ilyen kezdőhorgolónk, illetve másik barátnőmmel is már nagyon régóta horgolunk. Szerintem egy nagyon-nagyon jó elfoglaltság, illetve nagyon leköti a türelmemet és nagyon megnyugtat. A gyakorlottabbak egy-egy angyalkát akár 10-15 perc alatt is elkészíthettek. Direkt olyan mintát választottam, ami könnyű és hamar elkészül, tehát bátran kezdők is belevághatnak. Az nem árt, hogyha egy picit már tud valaki horgolni, akkor gyorsabban elkészül, vagy könnyebben elsajátítja, de gyakorlatilag ez 10 perc alatt egy gyakorolt horgoló meg tudja horgolni. Az ajándékokat majd advent idején az úgynevezett kántálás során adják át. Ennek a népi énekes köszöntésnek nagy hagyománya volt a somogyi falvakban is. December 16-án, amikor lesz a kórházban a kántálás, akkor fogjuk átadni a betegeknek, illetve a munkatársaknak ajándékként, hogy emlékeztessük őket, hogy a karácsonykor az Isten szeretete eljött egy ajándék formájában Jézus Krisztus személyében, és milyen ajándékot szeretnénk adni, és ezzel adni a gyógyulás reménységét a betegeknek. Az önkéntesek szombaton több mint 120 angyalkát horgoltak, így a tervezett 1200-ból eddig már több mint 700 ilyen apró ajándék gyűlt össze.